Sziasztok! Most az ikerlángokat nézzük meg, hogy ővelük mi van, mit lehet róluk tudni, hogy áll az ő kapcsolatuk, együtt vannak-e, külön vannak-e. Most akkor megnézzük, hogy akinek az energiája ide talál hozzánk, ővelük mi a helyzet. Nálam, vagyis az én értelmezésem szerint az ikerláng pár egy férfi és egy nő, csak és kizárólag, és nincsen egyéb variáció. És önnek megfelelően nézzük. És ő akkor a férfi és a nő, és te pedig eldöntöd, hogy te melyik vagy, melyik oldalról nézed ezt a videót. Úgyhogy kezdjünk is bele, nézzük meg, hogy hogyan áll az ő kapcsolatuk, mit tudhatunk meg erről az ikerláng kapcsolódásról, hol tartanak ők a kapcsolatukban. Hol tart ez az ikerláng pára kapcsolatában? Úgy tűnik, hogy mind a ketten félelnek, mind a kettőjüket félelmek gyötrik, de az is lehetséges, hogy a női félben erősebbek ezek a félelmek, vagy a női félben van egyfajta bizonyosság, hogy az ő találkozásuk az egy égben elrendelt találkozás, és bár most úgy tűnik, hogy külön vannak, ez különösebben az ő kapcsolatukat nem rendíti meg, mert hogy ez egy elég stabil, így gondolják ők pillanatnyilag, de megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a féltékenységről. A kapcsolat jelenlegi állapotánál a féltékenység mit jelent? És az özvegyasszonyra is kérnék. Itt a féltékenység tulajdonképpen nem féltékenységet, hanem félelmet jelent. Mint ahogy mondtam, vannak bennük félelmek azzal kapcsolatosan, hogy egyáltalán újra tud elkezdődni a kapcsolatuk, és lehetséges, hogy a női félben ez sokkal erősebb ez a félelem. És ha újra kezdődik, akkor hogyan alakul? Hogy képesek lesznek-e hátrahagyni, maguk mögött hagyni azt a sok fájdalmat és szenvedést, amit megéltek, főleg lelki szenvedésről van itt szó, vagy pedig magukkal, tehát hogyha egy új ciklus indul ebben a kapcsolatban, akkor magukkal cipelnék ezeket a régi sérelmeket, régi fájdalmakat. És akkor megkérdezem, hogy mit lehet itt tudni, illetve milyen bővebb információt kapunk a katonatisztről, a különlétről. Amit mondtam az előtt, tehát nem ingatja meg itt a különlét a szerelmüket. Az ugyanolyan erős, sőt, talán még erősebb, mint ahogy volt, mert azt mutatják a lapok, hogy a különlétük az nagyon erős, különlétük ellenére is nagyon erős itt az egymás iránti érzéseik. És akkor a találkozásra kérnék szépen, hogy azzal kapcsolatban mit tudhatunk meg. Igen, olyan, mint hogyha, amit mondtam, hogy jelenleg nincs igazán közöttük kapcsolat, találkozás meg szinte egyáltalán nincsen, és ez bocsánat, sok minden jött egyszerre. Szóval, hogy az, hogy nincsen közöttük kapcsolat, ez oda jutott, hogy a saját életükben, a saját világukban
tehát könnyen fölhúzzák magukat, idegesebbé váltak, nagyobb bennük a frusztráció, és, és ez a különlétük, ez ezt eredményezi. Sok esetben azt, hogy otthon hamarabb elvesztik a kontrollt, hamarabb visszaszólnak, hamarabb vitáznak, szóval, hogy így nyilvánul meg ez a távollét az ő jelenükben, vagy a mindennapjaikban. És akkor megnézzük azt, hogy ők hogyan éreznek, mit gondolnak egymásról. Hát azért sok mindent láttunk itt most a kapcsolat jellegénél, de egyébként ettől függetlenül megkérdezzük, hogy mit gondolnak ők egymásról, mert attól még, hogy ilyen mély ez a kötődés, attól még nem biztos, hogy ugyanilyen mély és tiszta érzelmek és gondolatok vannak egymás iránt. Úgyhogy azt kérdezem, hogy, és kettőt kérnék, 2 lapot, hogy a férfi ikerláng pártagja mit érez a nő iránt, még egyet kérek, és mi a nő gondolata a férfival kapcsolatosan. És a férfinál az jött ki, hogy nagyon mélyen, őt nagyon mélyen megérintette a nővel való kommunikáció, azt, amit megbeszéltek, vagy átbeszéltek, vagy amire esetleg a nő rávilágított az életükkel kapcsolatosan, és tulajdonképpen az ikellán kapcsolódásnak ez is a lényege, hogy olyan tükröt tartson a másik elé, amiben megláthatja magát is. Ez a lelkész és üzenet lapja, ez azt mutatja, hogy ez nagyon mélyen érintette ezt a férfit. És akkor megkérdezzük, hogy még mi egyebet tudhatunk meg itt az üzenetről, vagy mi az, amit itt még megtudhatunk. És a lelkészre is kérnék szépen. Az üzenettel, tehát a kommunikációval kapcsolatosan úgy látom, hogy az is a férfinak egy újdonság volt, illetve egy nagyon mély benyomást tett rá, és a gondolatait ez meghatározza, hogy a nővel való kommunikációban azért kevesebb volt a hazugság, mint mondjuk általában, ahogy ő szokott lenni. Kevesebb volt a maszk. Jobban meg tudta élni mellette azt a vidámságot, azt az örömet, azt a kellemes érzést, mint bárhol máshol. És vágyik is arra, hogy ez újra megtörténjen velük, bár úgy tűnik, hogy félelmei vannak, tehát az előbb azt láttam, vagy hát azt mondtam, hogy talán a nőnél erősebb, de most úgy látszik, hogy a férfi részéről is megvannak ezek a félelmek az újrakezdéssel kapcsolatban. Tehát majd kiderül, hogy tudunk-e meg erről esetleg többet, hogy miért vannak ezek a félelmek benne. És a nő részéről pedig azt látjuk, hogy ő, ha a férfira gondol, arra az jut eszébe, hogy ennek így kellett történnie, mert hogy a sors az így rendezte, mert hogy itt valamilyen nagy változásra van szükség, és ezt talán így lehet leginkább megoldani, vagy hát a férfinak a változása szükséges, és akkor erre még plusz információt kérnék szépen, hogy akkor mit jelent itt ez a halál, milyen változásról beszél. Hát... És a állandóságra is kérek. Itt igen, tehát hogy a férfinak
A változás leginkább abban a szemléletmódjában szükséges, hogy túlzottan ragaszkodik az anyagiakhoz, és bizonytalan azzal, hogy mit kezdjen az akadályokkal, hogy hogyan lépje túl. Ugyanakkor a női fél az megint csak megerősítette, vagyis hát a lapok megerősítették, hogy a női félben nagyon erős ez a hit, hogy ők egy fölsőbb akarat révén vannak együtt, vagy kerültek össze, és ez a kapcsolat, ez hát annak az eredménye. És akkor meglátjuk azt, hogy mit éreznek egymás iránt. Most már látjuk a gondolataikat, megnézzük az érzéseiket, hogy mit éreznek egymás iránt. 2 lapot kérnék szépen mind a két fél részéről. Először 2 lapot a férfi részéről, hogy ő mit érez a férfi a nő iránt, 2 lapot, és mit érez a nő a férfi iránt. Hát a férfi úgy érzi, hogy olyan, mintha valami hirtelen közöttük valami kötelék, valami erős szerződés lenne, egy ilyen váratlanul létrejött közöttük ez a szerződés, vagy ez az ígéret, vagy ez a kötelék, nem is tudja szerintem pontosan megfogalmazni, hogy mi az, ami őt itt ebben a kapcsolatban energia szinten biztos benne tartja, de akkor kérünk szépen plusz információt a levélre. És a váratlan örömre is kérek. És hát ugye láthatok, hogy a levélre mindjárt kijött a szerelemlapja, tehát, hogy ez az érzés. Ez számára ez egy nagyon, hát úgymond ismeretlen, ez jött. Tehát ez az érzés, hogy honnan jött, hogyan került elő, és hogy milyen nagyon kétségbe van esve attól, hogy nincsenek együtt, vagy ez a jelenlegi helyzet miatt, olyannyira, hogy szinte belebetegszik abba, hogy ilyen kapcsolat nem is létezik, nem létezhet, tehát ez így biztos valami trükk van ebben az egészben, tehát ő benne azért nagyon mély érzések vannak, amivel nem tud mit kezdeni, és ezért megpróbálja tagadni, hogy nincs, hogy itt valami nem kóser, valami olyan van, ami az nem igazi. Tehát ő azt hiszem még a tagadás szakaszánál tart, majd változik. És a női fél részéről pedig érzelmeknél kijött a kevés pénz és a lelkész, és olyan, mintha ő úgy érezné, hogy a férfiban kevés a mély érzelem, a mély lelki kötődés, de miért gondolja, vagy miért érzi ő ezt, és akkor a kevés pénzre kérek, miért érzi ő ezt, hogy ez kevés? És a lelkészre is kérek. Hát azért érzi ezt, mert fizikai tettekben nem nyilvánul meg az ő ragaszkodása, az ő érzelmei, az ő lelki világa, illetve ez, hogy most valószínűleg nincs találkozás, így a női felet azért ez nagyon elbizonytalanította, és hát mivel találkozás sincs, kommunikáció se nagyon, minden akadályoztatva van, ezért ő azt gondolja, hogy ott nincs mögötte lelki tartalom, pedig
látjuk, hogy milyen nagyon mély érzések vannak a férfiban, és az, hogy mennyire letaglózza őt, hogy ezek ilyen mélyek, ezek az érzések. Hát a nő viszont nagyon erős vágy van benne arra, hát mindenféle dologra, nagyon erős vágyai vannak. A lelki kapcsolódásra is, a testi kapcsolódásra is nagyon vágyna. Tehát érzések szintjén tulajdonképpen azt tudom mondani, hogy megint nagyon erős közöttük ez a egymás iránti érzelmek, csak ez a fizikai síkon nem igazán látszik. Illetve bizonytalan mind a kettő a másikban. Tehát, hogy itt úgy tűnik, hogy nincsen meg köztük a valóban tiszta, őszinte kommunikáció, vagy ha van is, akkor az olyan stílusban történik, hogy nem hiszi el egyik a másiknak, hogy ő valóban őszintén beszél, mert lehet, hogy mondjuk kimondja, hogy mit érez, aztán utána meg elvicceli, vagy elbagatelizálja, és emiatt nem tudhatja a másik fél a valódi tiszta érzéseit. De az Iker-Láng párnak az is az egyik leckéje, hogy megtanuljon bízni az ösztöneiben, mondjuk ezt így, de valójában az első megérzésében, a legelsőben, nem a többiben, mert az már az agyalás része, az első gondolat, az első bevillanás, amikor így arra gondolsz, hogy mit érez irántad a másik, és akkor jön az, hogy de én tudom, hogy szeret, és akármi történik, akkor is. Tehát, hogy ezt így biztosan tudja az ember, amikor egy ilyen, tehát ezt kell fejleszteni, hogy ezt így tud, mert ez is a feladat része, hogy nem kell állandóan a másiktól kérni a bizonygatást, hanem tehát a kapcsolat így lesz egyre erősebb köztük. Na de akkor megnézzük, hogy fog-e változni az ő jelenlegi helyzetük, ahhoz képest, ahogyan láttuk az elején, hogy vannak. Tehát láttuk, hogy most külön vannak, fog-e esetleg ez változni. Erre kérnék szépen most lapokat, hogy hogyan fog változni a következő időszakban, 1-2 hétben, hogyan fog ez változni az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Úgy tűnik, hogy nem nagyon fog változni. Ez a bizonytalanság, ez nem is tudom, hogy legyen, érzés, ez megmarad. Szinte a nő részéről valószínűleg belebetegszik már abba, hogy a saját reményeit életben tartsa, pedig jobb lenne ebben az esetben, hogyha a remények életben tartása helyett elengedni ezt a kapcsolat iránti vágyát, meg mindent, amit ettől a kapcsolattól akar, függetlenül attól, vagy pont azért, mert tudja, hogy ez egy égben köttetett kapcsolat, és hogyha ezt ő tudja, akkor azt is tudnia kell, hogy az ilyen kapcsolatoknál előbb-utóbb be fog teljesülni, ha valóban ez van megírva, és csak ez az egyetlen hit az, ami vissza tudja hozni például ezt az Iker-Láng párt, hogy tudom, és elengedem, és szabadon engedem, mert ugye az Iker-Láng pár az nem akarja birtokolni egymást, ők szabadon engedik a másikat, szabadon jöhet, mehet, nem azt jelenti, hogy megcsal fűvel, fával, az egyáltalán nem azt jelenti, hanem azt jelenti, hogy tudom, hogy nem fog megcsalni. Tehát itt most visszakapcsolok ahhoz, amit az előbb mondtam, hogy ilyen, ezért is kell ez az érzés, és ezért van a különlét is, hogy ezt megtanulják a felek, hogy hagyjuk a másikat olyannak, amilyen, és tudjuk, hogy ő hozzánk tartozik, és ezt ő is tudja, és ezért bízhatunk benne, ahogy ő is bízhat bennünk. Na, megnézzük akkor, hogy mit jelent itt ez a kevés pénz, mi ez a kevéssé van esélye dolog.
Hát a kapcsolat újrakezdésének van kevés esélye tulajdonképpen, mint mondtam, eléggé billegős itt most ez a helyzet, és akkor a betegségre is kérnék szépen. Lehet, hogy túl sokat nosztalgiázol, vagy a nő, vagy a férfi, most mindegy, túl sokat nosztalgiázol azon, hogy milyen jó volt, és hogy milyen kár, hogy elveszítetted, és erre használnám azt a hasonlatot ismét, hogy amikor felsértjük a kezünket, lábunkat, akkor ha állandóan beleverjük újra valahova, vagy elkezdjük babrálni, akkor sosem fog begyógyulni, mert mindig újra. És sokszor írjátok, hogy nem tudjátok elengedni, azért, mert valószínűleg ti újra élitek, vagy emlékeitekben újra akarjátok élni azt, amikor együtt voltatok, és az milyen nagyon jó volt, és emiatt persze szomorúak lesztek, és emiatt jön az, hogy hát nincsen itt, és akkor kialakul a hiányérzés, a veszteségérzése, és akkor innentől kezdve te veszteség energiáját sugárzott ki magadból, és nem is lesz belőle pozitív energia. Hiába mondod, az energiád megmarad. Tehát úgy lehet elengedni, hogyha szép lassan, tudatosan elkezded azt, hogy ha eszedbe jut egy régi emlék, akkor észreveszed, és tovább engeded, és nem merülsz bele, hogy jaj, de jó volt, és akkor hadd emlékezzek egy kicsit, nem? Tehát ezt a fajta dolgot, ilyenkor mindig jusson eszedbe, hogy a seb már megint felszaggatod, és nem fog begyógyulni, és nem tudod elengedni soha, mert nem fog begyógyulni az a seb. Talán így tudom a legszemléletesebben érzékeltetni azt, hogy hogyan is működnek ezek a dolgok a lelkünkben, ugyanúgy, mint a testünkön, csak ezt így nem gondoljuk végig. Szóval, hogyha tényleg szeretnél változást ebben a kapcsolatodban, bármilyen változást, akkor javaslom, hogy ezeket a rituáléidat, vagy lehet, hogy sírsz is néha rajta, még több energiát teszel bele, akkor ezeket minél előbb változtassál, és minél előbb legyen, vagy teremtsd meg magadban a hitet az univerzum, a teremtő felé, hogyha ennek így kell lennie ennek a kapcsolatnak, hogy ti együtt lesztek, akkor meg fogja teremteni a lehetőségét. Biztos legyél benne, hogy meg fogja teremteni. Lehet, hogy nem holnap, de te addig foglalkozz mással. Kezdj azon gondolkodni, hogy hogyan díszített fel a lelkedet, amire ő megjön. A te lelkeddel kezdjél foglalkozni, hogy hogyan fogsz vele másképp beszélni, mondjuk, mint előtte. Hogyan esetleg utána nézel, vagy utána kérdezel, hogy hogyan lehet úgy beszélni a másik személlyel, hogy ő még jobban megnyíljon, vagy te nyíljál meg jobban. Szóval én azt gondolom, hogy erre lehetne felhasználni az időt, vagy a gondolataidat, ahelyett, hogy a régi emlékeket csiratod, és azt azon búslakodsz, ami elveszett, ami elmúlt. És ezzel nagyon sokat segítenél a kapcsolatodon, magadon is, és a kapcsolatodon is. És azt hiszem, hogy ez egy nagyon fontos dolog, amit itt mutattak így a lapok. Ha ebben segíthetek, vagy bármi másban, akkor az egyéni elérhetőséget lent megtaláljátok. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, ha tetszik és lájkoljátok, vagy feliratkoztok. És egyébként minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok!